Sziasztok! Ez itt egy unatkoztam videó. Unatkoztam egy videóhoz. Ez neki a... Ez... Csináljunk, esetleg kapcsoljuk fel a villanyt. Akkor talán láttok is valamit. Így se sokat, de így. Azért lila a szoba. Lila, látjátok, mert ez nem az én szobám, hanem a nővérem. Azt a ketchup, majonéz, mustár, turma. Jó, ennek sok értelme volt. Csak annak nincs fény. Jó, akkor. Nincs fény ebben a rohadt szobában. Mindegy. Na. Hörcsög. Bocsítom azért, bátyám még. Ez is térem is. Jó van? Gazdag vagyok. Lefordít. Gazdag vagyok. Nézzétek meg. Szépen rá van írva, hogy játékpénz. Nem, egyébként nem játékpénz. Jó. Szól a kemény zene. Na. Hallod? Te mivel szeretnél sztárt? Én rádióval. Azt meg hogy? Hát tudod, az asszony mindig megkérdezi, hogy kérek-e rádiót. Kurva anyád! Móriczka ül az út szélén, és zokog magában. Oda jön hozzá egy öreg néni. Miért sírsz, kisfiam? Hát, mert anyukám azt mondta, hogy csak akkor mehetek át az úton, ha minden autó elment, de még egy se jött. Sziasztok, ha tetszett ez a kis hülyéskedős videó, akkor írjátok meg, hogy legyen-e még ilyen. Szerintem lesz még. Nem tudom, nem biztos. Majd attól függ, hogy milyen kedvem lesz. Lehet, hogy nem is fogok majd már unatkozni. De lehet, hogy igen. Mire föltöltöm addigra. Nem hiszem, hogy unatkozni fogok. Na, de akkor remélem tetszett. Köszönöm, hogy megnéztetek. Sziasztok!